Fura módon nem fogunk nyelvészkedni következő vendégemmel, bár a nyelvek révén ismeretik őt nagyon sokan, de hát nem nyelvész egyfelől. Másrészt hát sok érdekes téma van ezen belül, meg ezen kívül is, hát igyekszünk a végére jutni. Makara György, 72 éves épületgépészmérnök, a műszaki tudományok kandidátusa, 21 találmány szabadalmaztatója. Nyelvoktatás módszerfejlesztő, nyelviskola igazgató. Könyve a Szimu című esszékötet. Hobbija a vitorlázás. 2 gyermeke és 2 unokája van. Nem a nyelvet, hanem a használatát kell oktatni. Makara György, jó estét, szervusz. Jó estét kívánok. Mit tanítanak, hanem a használatát a nyelvnek? Hogy akkor ebben rögtön bele is keveredjünk. Hát ez rettentően egyszerű dolog. Ugye mondjuk, hogy a gyerekszüléshez, ha hasonlítom, akkor a gyerek szüléséhez, a megszülető gyerek létrehozásához nem kell ismerni a megszületendő gyerek anatómiáját. Ugye? Na most a gondolkozás és a beszéd és a kommunikációnak a gyereke a szöveg, ami született, és a nyelvészet ezzel a szöveggel foglalkozik. És nem foglalkozik a szülészettel. Azt hiszem, értem. Van egy módszered, ami akkor, amikor megjelent a magyar nyelvoktatásban, akkor hát szinte egy emberként vertek el biztosítékot a nyelvoktatás nagyjai, korábban ismert nagyjai körében, mondták, hogy ez bóvli, ez nem működik, így nem lehet, de hát neked se ez a szakmád. Persze. Hogy kerültél te épületgépész mérnökként a nyelvoktatáshoz? Mi közöd van neked ehhez? Hát az is csak egy technológia, az is csak egy mesterség. És egy gépészmérnöknek a dolga, hogy egy folyamatot megértsen, és annak a természetes szabályoknak megfelelően alakítsa, ami a célra vezető. Hát ezt értem, de ennek semmi köze a nyelvoktatásra első, mert ennyi erővel zenét is szerezhetnél. Hát a nyelvoktatás is csak egy technológia. Az egyik oldalon bemegy a nyelvet nem beszélő, és a másik oldalon kimegy az, aki a nyelvet érti és beszéli. A kettő között meg kell teremteni azt a művelettervet, amivel ezt létrehozza. Na, hát ezt csinálja az emberiség évezredek óta, beszél nyelvet, nyelveket. Bocsánatot kérek, az emberiségben a nyelvek így alakultak ki. De a nyelvoktatás nem ezzel foglalkozik, hanem mondjuk csak a középkorig visszatekintve, középkorban, aki tudománnyal akart foglalkozni, annak görögül és latinul kellett tudnia. Ahhoz pedig holt szövegeket kellett értenie. Ehhez szavakat kell ismerni, le kell tudni fordítani, és a grammatikát kell tudni, azaz a szövegnek az anatómiáját kell ismerni. Ezt tanították. És ebből utána, amikor a beszélt nyelvre kellett áttérni, maradt az a hagyomány, hogy szavakat tanítasz, anatómiai összefüggéseket, grammatikát, ami a szöveg leírásához jó, ha van, de egyébként a szöveg létrehozását kifejezetten zavarja, ha erről tud valaki és erre gondol. Következésképpen az az nyelvoktatási hagyomány, ami világszerte ma van, ez gyakorlatilag rendeltetésszerű használatra alkalmatlan, olyan tudás hoz létre, aminek révén alig ha lehet nyelvet megtanulni, annak ellenére lehet. Te sokat küzdöttél a nyelvtanulással, hogy ez téged ennyire irritált? Nem. Én végül is, hogy mondjam, én egy lassan érő fajta vagyok. 5. elemista koromban tanultam meg például olvasni. Lehet, hogy ma el sem jutnál odáig, ha nem tudsz olvasni. Dehogy nem. De túl optimista vagyok? Ugyan. Oda kell figyelni az iskolába, és meg kell érteni azt, amit mondanak. Úgyhogy az úgy visszafele is működik, hogy az ember kideríti, hogy mi mögött mi van. Tehát én valószínűleg egy rendes diszlexiás vagyok. Manapság ezt mondanák rólam. De ez azt jelenti, hogy én nem tudok megjegyezni dolgokat, és nem tudom verbálisan reprodukálni. Most is nehezen olvasol tulajdonképpen? Hát mondjuk, hogy a fiamhoz képest azt gondolom, hogy 5 sebességgel. De én nem úgy élem meg, hogy én nehezen olvasok. Neked az a tempód? Igen.
Igen, körülbelül. De nem is ez a lényeges. Honnan indultunk? Onnan, hogy nehezen tanultál a nyelvet, de akkor így értem, hogy voltak éppen igen, mert hát ugye minden írva van, és mindent magolni kell. Nem. Én végül is saját módszerrel tanultam meg 18 éves koromban németül, mégpedig úgy, hogy azt mondtam, hogy most nem megyek el nyáron dolgozni, hát ez az utolsó nyalam. Ez 1958-ban volt, és akkor azt mondták, hogy aki nem lép be a KISZ-be, azt nem veszik fel az egyetemre. Akkor azt mondtam, hogy hát akkor lehet, hogy nem leszek egyetemista, és az utolsó nyaramat akkor nem munkával töltöttem, hanem kijártam az uszodába, és napi 8 órát németet tanultam, abból, ami volt. Reggel 6-tól 10-ig, meg este 6-tól 10-ig. Hát nem az a csajozós figura őszintén, szóval a németet magolni az uszodában. Bocsáss meg, figyelj csak egy kicsit. Tehát 10-től délután 6-ig a Lukács-fürdő jön, és egy idő után, augusztusban már ott tartottam a németből, hogy kerestem a Kinizsi utcában a NDK-s csajokat, meg a Margit-szigeten, és utána már ingyen német órát vettem tőlük, úgyhogy ment az. Ez ügyes? Na, hát erre nem gondoltam. Úgyhogy jó, de akkor mégiscsak nyelvkönyvből a hagyományos módszerrel tanultál. Nem. Én Stefan Zweignek a Verwirrung der Gefühle című regényéből tanultam meg németül. És honnan tudtad, hogy miről szól, ha nem volt alapja? Hát amikor harmadszor olvastam végig, akkor már majdnem mindent értettem. És szótáraztál? Nem, volt egy szótárom, amikor már nagyon sokat találkoztam avval a szóval, hogy das, akkor megkerestem benne, hogy ez azt jelenti, hogy hogy. És ez így gyorsabban ment, mint hogyha beiratkoztál volna egy nyelviskolába? Hát te nézd, ezen a nyáron én eljutottam odáig, hogy beszéltem németül, és a következő nyáron pedig az Express utazási irodában német nyelvi idegenvezetőként dolgoztam. Tehát csak Zweiget mondtál mindenkinek. Nem. Az sőt, az volt a nagyon érdekes, ugye, hogy a drezdai szász nyelvet, a türingiait, a berlinit tanultam megérteni, mert ezt beszélték azok, akiktől tanultam. A lányok. Fiúk is voltak köztük, de tényleg ez volt az, ahol tanultam. Na most, én nem akarom ezt ennyire leegyszerűsíteni, hogy akkor volt egy módszer, amit te követtél, és aztán elteltek évek, dolgoztál rendesebb, becsületesebb mérnökemberként, mert mégiscsak fölvettek az egyetemre, mert nem tudom, beléptél közben a KISZ-be, de és mégis fölvettek. És aztán egyszer csak jött egy pillanat, amikor azt mondtad, hogy ezt az egészet hagyom a sútba, nem érdekel, mert én tudom, hogy kell nyelvet oktatni. Hát ez nem így működik. Nem, az ember sodródik az életbe, elébe kerülnek problémák. Tehát ez abban az időszakban volt, amikor én túl voltam azon, amit az épületgépészetben problematikusnak találtam, és én azokat praktikusan megoldottam. Ezek a találmányai, szabadalmai. Nagyjából, igen, és ugyanakkor pedig akkor már lehetett kis szövetkezetet alapítani, és akkor egy feltaláló és műszaki kollégáimmal együtt csináltunk egy ilyen innovátor szövetkezetet, és én akkor éppen édesapámnak az orchidea tartásra vonatkozó szabadalmát menedzseltem a világban, mert ő már akkor idős volt és beteg. Ez nagyon érdekes volt, az ember bármit meg tud tanulni ugyanis, ezt is. És amikor Amerikából, Miamiból repültem haza Hamburgon keresztül, ahol volt egy vitorlás kiállítás. A másik szenvedélyed, erről majd beszélünk. Ott a második standon volt valamilyen ilyen nyelvoktatással kapcsolatos kiállítás, és amikor harmadszor belebotlottam, vagy negyedik napon, akkor megkérdeztem, hogy mi a csodát árusítanak itt. És akkor az egy relaxációs nyelvoktatás volt, és mindenfélét meséltek róla, és meg azt mondtam, hogy ha fele ennek igaz, mint amit erről mondanak, akkor erre Magyarországon szükség van, ezt én hazahozom. És kipróbáltam, ellenőriztem, és több mint a fele volt igaz. Milyen nyelvet tanultál? Én? Ezzel a módszerrel? A relaxációssal egyet se. Engem nem másokon próbáltad ki? Nem, én önmagamon próbáltam ki az angolt, a németeknek készült angol tananyaggal. Tehát a hangos szótár akkorakban volt, az német-angol volt, de mindegy, láttam, hogy a dolog működik. Aztán utána, amikor meghonosítottam Magyarországon, akkor teljes embert kívánt,
és úgy gondoltam, hogy ez a megváltás, és 7 éven keresztül ebben a hiedelemben éltem, és addigra kiderült, hogy ez sem megoldás azért, mert ez a módszer a memorizálásnak a nehézségeit könnyíti meg, tehát hogy ne fájjon a szótanulás. Csak éppen nem kell a nyelvtanuláshoz. A szótanulást nem kell biflázni, hanem ki kell kerülni, és ezért abba hagytam a relaxációt, semmi köze, csak a cég nevében maradt meg a relaxa, de egyébként semmiféle relaxáció nem kell hozzá, hanem valami olyan módon kell eljutni ahhoz, hogy a nyelvet valaki elsajátítsa, ahogy a kisgyerek. Hát gondolj bele, analfabéta kisgyerekek tanulják meg az anyanyelvüket. És ráadásul, ha többnyelvű környezetben élnek, akkor több nyelvet is. Ez tehát mindenkinél sikeres, még a kicsit kelekótyáknál is, nem kell hozzá szorgalom, nem kell hozzá más. Hát egy kutya is megtanulja minden nyelven, amit körülötte beszélnek, hogy ülj le, feküdj és sétálni megyünk. Hát ez egy elemi intelligencia kérdése, és nem szorgalom. Na itt akkor most álljon meg egy pillanatra. Svajda Gergő kollégám sokakat megkeresett. Lássunk egy felvételt. Azért volt annyira vonzó az én számomra az a módszer, amit Makara György képvisel, mert ő úgy gondolja, hogy azokat a képességeit kell az embernek fölébreszteni, amelyek leginkább az olyan mindennapos gyakorlathoz köthetők, mint az evés, a járás, az autóvezetés, az úszás. Tehát azok a tevékenységek, amiket már megtanultunk természetesen, de szinte automatikusan csinálunk, leginkább bölcs. Bölcs, megfontolt és rendkívül eredeti gondolkodású. Egy nagyon bátor ember, aki mindig valami olyat mert csinálni, amit más ember csak legfeljebb remélt. Úgyhogy ő ezeket keményen a gyakorlatban is megvalósítja. És azt hiszem, hogy nagyon jól tud bánni az emberekkel. Tehát rá tudja őket venni olyan dolgokra is, amiket esetleg ők sem mertek volna nélküle. Egy lelkes híve, és hát nagy dolog, mert hát tekintély, tehát nem akárki mondja ezeket. Kállai Géza kipróbálta. Tehát nem az előítélet, nem spekuláció alapján, hanem eljött hozzánk, megismerte, és utána azt mondta, hogy ha ő nyelveket tanított és tanult, akkor megtanulja ezt a módszert és kipróbálja. Úgyhogy én nagyon büszke vagyok arra, amit ő mondott. Azt mondta, hogy Gyuri, tudod, hogy a te módszered tanárbarát? Leesett az állam, hogy miért. Azt mondja, hogy én nem lennék képes hagyományos módszerrel 8 órán keresztül angol tanítani. Ezzel a módszerrel végig tudtam tanítani 8 órát, és nem fáradtam ki. Na, akkor most itt eljött a pillanat, az a pillanat, amikor könyörgöm, mondd el, hogy mi a módszer. Tehát hogyan tanulok én meg angolul, ha egy mukkot nem tudok angolul, és nincs időm arra, hogy tanfolyamokra járjak, és órákon keresztül tanárt hallgassak. Egy pillanatra. Ha tanfolyamra jössz, akkor ugyanavval a szoftverrel tanulsz, mint amelyik szoftverrel, számítógéppel tanulhatsz öntevékenyen, vagy annak egy megjelenítési formájával tanulhatsz CD-vel vagy hangkazettával. Tehát ez ugyanaz. Na de mi más ebben a módszerben, mint ahogy mondjuk oroszt tanultunk gyerekkorunkban az iskolában, vagy szerintem most is németet, angolt, franciát, mit tudom én, micsodát tanítanak az iskolákban? Igen. A dolognak az a lényege, hogy az emberi kommunikációban a kutya, a gyerek és a társaságban mindenki nagyjából sejti, érti, hogy miről lesz szó, ki mit akar. Na most, hogyha ezt elő lehet segíteni, és ennek nagyon egyszerű eszköze van, hát te már nem úgy vagy, mint az újszülött gyerek, aki nem tud semmilyen módon kommunikálni. Neked az anyanyelven megmondják, hogy most azt fogod hallani, hogy jó estét kívánok, vagy foglalj helyet, vagy kérsz kávét. És utána meghallgatod azt mondjuk szuahéli nyelven. És akkor még ezt el is ismételtetik veled.
Aztán netán föl is boncolják, hogy a kérsz és a kávé, az melyik ebből a kérsz kávéból. Akkor te jössz rá a dolgokra ebből, mint a kutya is, aki megtanulja, hogy sétálni megyünk, akkor már tombol. Tehát ebben a módszerben az a lényeg, hogy nem az agyamba döngölik egyenként a szavakat, és aztán elvárják, hogy azokat rakjam sorrendben, hanem kapok egy mondatot a helyes sorrenddel, és jöjjek rá, hogy mi a logika benne? Tehát én értsem meg a nyelv logikáját magamtól? Igen, és tulajdonképpen van ennek egy még izgalmasabb, ha tetszik, élettani vonatkozása. A nyelvészet azt hitte régen, hogy a beszéd az ugye emberi hang, a hangfeldolgozás és agyi folyamat. Na most erről ma tudjuk, hogy ez nem így van, hanem úgy van, hogy én amikor hallok valamit, akkor ez átjárja az egész testemet, és tulajdonképpen imitálásra kényszerít engem, és a beszédszervem azt leutánozza, amit hallottam. És ennek van egy saját élménye. És ezt a tükörneuronok csinálják, és amikor legközelebb ugyanolyasmit mondanak, akkor erre az élményre emlékeztet, és fölismerem, hogy ez majdnem ugyanolyan, mint a múltkori. És az akkor ilyen jelentésű volt, és hozzá kapcsolódik ez a testélményhez a jelentés. Na már most, hogyha én megtanulom artikulálni is, tehát előre megtudtad, hogy kérsz egy kávét mondatból, a kávé melyik és a kérsz az következik belőle, utána elismételtetik veled, hogy tanulj meg artikulálni, mert ne beszéljen arabusul az, aki nem tud, hanem addig tanulja meg megfigyelni, kimondani jó ritmussal, jó hangsúllyal a mondatot, és tudja, hogy az mit jelent. Na de hogy lesz ebből szabadon használt nyelv? Szabadon használt nyelvtudás. Ugye bizonyos szavakat, bizonyos kifejezéseket, bizonyos szövegösszefüggéseket így megtanulok. És aztán mit kezdek vele, amikor ugye állnak ezek a fejemben különböző oszlopokként? Hogy érnek ezek össze? Nagyon egyszerű ez a dolog. Ugye ezek nem oszlopok, hanem ezek összetevőire bomlanak. A kérsze kávét és a kérsze egy szivart, az azonos összetevő a kérsze. És azok önálló életet élnek, és akkor már teljesen mindegy, hogyha a kérsze mondat eljárásában kávét, cigarettát vagy pofont is lehet kérni, vagy nem kérni, és tagadni is lehet, hogy akkor ezek az eljárások elkülönülnek, hiszen eljárásokat használunk, és nem szabályokat. Szótározás? Szóba se jön. Eleinte hittem benne, hogy az kell. Nem kell szavakat tanulni, hát a természetes nyelvelsajátításban tanultál te valaha szótárszerűen szavakat? Nem, ez igaz, de hát az egyetlen egy ilyen nyelv volt a magyar. Az édes anyanyelvünk, amit természetes módon tanultunk, de mindenkinek az, ami nyelvi közegben aki a megértés villámfényében tanul, annak akárhány nyelv ugyanígy elsajátítható. Nem kell Vannak hozzá. megrögzött diákjaid? Minden Olyanok, esetre, akik ki tudja, hanyadik nyelvet tanulják nálad? Hát arra büszke vagyok, hogy a közelmúltban volt egy hölgy nálunk, és megvette a tangó programunkból a spanyolt. És azt mondta, hogy ő diszlexiás, és ez a 4. nyelv, amit az én módszeremmel tanul. Az komoly. A villámot azt nagyon sokan úgy értelmezték, hogy azt nagyon gyorsan lehet akkor tanulni. Tehát mint a villám, olyan gyorsan megtanulok bármilyen nyelvet. Akármennyit tiltakozom ellene, az emberek ide asszociálnak, pedig ez a megértés villámfényére vonatkozik. Arról van egy ilyen emlékem, hogy vitorláztam a Balatonon, a déli part előtt, és este 11 óra tájban már piros jelzés volt, egy kalózzal mentünk, és teljes szélcsend volt. És jött a vihar. És a Bakony fölött villámlott. És amikor volt egy-egy villám, akkor az egész táj látszott, és aztán pedig minden elsötétült. Majd megint. Tehát a megértés villámfény az, amikor áttekinthető válik valami, és amikor én azt mondom, hogy kérek egy kávét, és ebből a kávé ismert, akkor a kérek szó jelentése evidensé válik. Erre jövök rá. És ez az, ami élvezet és öröm a nyelvtanulásban, mert ez nem tanulás többé, hanem rejtvényfejtés, és mondatról mondatra. És mindenki másra jön rá, de mindenki élvezi.
Te hány nyelvet tanultál meg a saját módszereddel? Engem nem érdekel a de valamilyen módon mégiscsak ki kellett ezt próbálni. Tehát én németül megtanultam annak idején 18 éves koromban, és mondjuk, hogy ahhoz képest egy olyan 70-80%-os szinten bírom az angolt is. Olvasom is, értem is, beszélem is. De engem nem érdekelnek a nyelvek, engem az ember érdekel, hogy a csodában lehet az, hogy miközben mindenki született nyelvzseni, mégis az emberiség világszerte, de tényleg világszerte kínlódik egy problémával, mert éppen a feje tetejére állítja a problémát egy rossz hagyomány által. A rossz hagyomány az a rossz hagyományú nyelvoktatás. Igen, a biclázás, a szótárazás, a szótanulás, ha nem? Nem, a világ nyelvoktatása két fele oszlik. Az egyik fele az, aki mondjuk, hogy a bevándorlókkal, az immigránsokkal foglalkozik, ahol török hottentotta és arra bevándorlók akarnak németre, vagy Norvégiába, norvégra megtanítani. Ott nincsen semmilyen közös nyelv, és akkor ott a hókusz-pókusz jön, ami egy direkt nyelvoktatás, és ahhoz nincs elegendő idő. Az nagyon lassú, és sajnos nagyon eredménytelen, de világprobléma. A másik az, amikor valakinek a nem nyelvországba tanulja, a nyelvtanára beszéli az ő nyelvét, és ezt próbálják tanítani, amelyik nem tud elszakadni igazán attól a köldögzsinórtól, ami a római és görög grammatikai és a szöveghez kapcsolódott. Na most ezt kellett a feje tetejéről a talpára állítani, és akkor ez működik Bulgáriában ugyanúgy, mint Magyarországon, és ezzel ez a világ probléma meg Na jó, ha te nem tanulsz nyelvet a saját módszereddel, akkor kerestünk valakit, aki legalább igen, lássuk. Ő egy nagyon, tulajdonképpen kétarcú személyiség, mert egyrészt nagyon nyitott gondolkodású és kreatív és vidám ember. Amikor az ő saját módszeréről esik szó, és arra terelődik a szó, akkor eléggé kérlelhetetlen. Tehát nagyon nehéz akkor eltéríteni a saját nyomvonalától, a saját gondolatmenetétől, de ez annak is köszönhető, hogy sikeresebben. Tehát mindannyian, hogyha valamiben sikerrel járunk, akkor nagyon nehéz eltéríteni onnan minket, ez teljesen érthető. Ő a saját módszerével kapcsolatban eléggé szilárdan hisz, és elég nehezen lehet bármiben megpróbálni kibillenteni ebből. Én nem próbálkoztam kritikával, én csak olyanokkal próbálkoztam, hogy ezt meg azt kéne megpróbálni, így meg úgy kéne, ezt kéne lemérni, stb. És ilyenkor ő el szokott zárkózni részben azért, mert ezek mind persze pénzbe kerülnének, másrészt meg azért, mert úgy gondolja, hogy ha a siker látszik, akkor teljesen felesleges a tudományos méricskélésekkel bajlódni, meg a bizonylatásokkal. Ami azért egy olyan embertől, akinek egy csomó találmánya szabadalma volt, tehát elég furcsa. A nyelvoktatás nagy üzlet? Hát a legjobb üzlet az a nyelvvizsgáztatás. Abban benne vagy? Nem. Nem, mert hát hiszen te oktatsz. Engem nem érdekel a pénz. Tényleg? Tényleg. Tehát mindegy, hogy hányan iratkoznak be egy tanfolyamra adott pillanatban? Az nem mindegy, ha eltartja magát a dolog. De a probléma megoldása, a kihívás érdekel, és az pedig, hogy ezt hogy lehet eladni, az egy másik szakma. És hogy miket kell róla mondani, vagy hazudni. Ez komolytalan dolog. Engem a valóság érdekel. Az, hogy ez miért nem működik úgy, és miért működik így. Azt szokták mondani, hogy a magyar nem tud idegen nyelveket. Erről mi már egyszer beszélgettünk fél mondat erejéig, amikor te felhorkantál, hogy de hát ez nem igaz, ez hülyeség. Így van. Mert hogy a nemzetközi adatok azt mutatják, hogy mégiscsak mi hisztük azt magunkról, hogy nem. Igen, hoztam puskát, előveszem, jó? Légy szíves. Szóval a közelmúltban jutott tudomásomra egy svájci felmérés, statisztika, világméretű statisztika, arról, hogy a világon az angol nyelvtudásban melyik nemzet hanyadik helyen áll. Na most bennünket heten előznek meg, és hogy kik ezek, a éllovas a svéd, aztán a dán és a holland, aztán következik a finn és a norvég, aztán jön a belga,
és jön meglepetésemre Ausztria. És mi vagyunk a 8-ak a minőségi angol nyelvtudásban, ahol ez komplexen mérték, és ez egy világméretű statisztika. Akkor mi bajunk van magunkkal? Na most mert ez azért jól hangzik. Menjünk csak tovább. Utánunk jönnek közvetlenül a németek, 9-ek, lengyelek és a csehek, ők a 11-ek. Svájc, a soknyelvű Svájc, angol nyelvtudásban 15. Hát, mert van nekik elég német, francia, olasz. Igen. Létoromán. 16. Szlovákia, Japán a 22. És akkor a francia és az olasz pedig 23-24. De ilyen jók vagyunk, hogy a világ ilyen rossz az angol nyelvtudásban, miközben azt gondoljuk, hogy ez a közös nyelv. Hát a világ ilyen rossz azért, mert ők kevésbé motiváltak, mint mi, könnyen lehet, mondjuk egy olasz vagy egy francia, ennek megfelelő helyen is van, és akinek valóban szüksége van arra, hogy nyelvet tudjon és használjon, az itt nálunk meg is tanulja és használja. Az pedig teljesen szamárság, amit az Európai Unióban kitaláltak a politikusok, hogy egy minden európai polgár beszéljen, vagy 2 idegen nyelvet tudjon, egyet beszéljen, és a másikat legalább értsen. Várjunk. Hoffmann Rózsa azt mondja, hogy tanuljunk németül, mert azt nehezebb megtanulni, mint az angolt, és a német ebből a szempontból akkor jó alap lesz arra, hogy majd aztán angolul tanuljunk. De most már azt is mondja, hogy tanuljunk latinul, igen? Mert az meg egy olyan nyelv, aminek alapján, mert az megalapoz sokféle kultúrát, aminek alapján megint csak sokkal könnyebb lesz nyelvet tanulni, mondjuk a latin nyelveket, ez utóbbi nyilván igaz. Erre a jogászok azt szokták mondani, hogy ez egy tiszteletre méltó vélemény, és én is azt gondolom róla, hogy Hoffmann Rózsa bizonyára így gondolja. Hát ő bizonyára így gondolja, hisz ezt mondja, de mi a véleményed róla? Én azt gondolom, hogy ez gumicsont, amiből semmi nem lesz. Hát most ebből Tök mindegy, hogy mit tanuljunk, csak tanuljunk idegen nyelveket? Nem. Hát gondoljunk vissza, hogy mi történt az elmúlt 20-22 év alatt. Az elmúlt 22 év alatt az történt, hogy minden kormány, minden szinten az oktatáspolitika számolatlanul költötte a pénzt a nyelvoktatásra. Ennek az eredménye a következő. Ma az alapfokú és a középfokú oktatásra elköltött pénznek több mint 1/3, ez az oktatáskutatóból származó adat a nyelvoktatásra megy el. Több mint 1/3. És teljesen eredménytelennek látszik az iskolai nyelvoktatás. Nem, ez igazságtalan, és hozzá kell tenni azt, hogy ez mennyi pénz. Újabb puska. Az alapfokú oktatás 440 milliárd, 2010-es adat, és a középfokú az 255. Tehát kereken 700 milliárd ez a 2 oktatás. A nemzeti, a GDP-nek 2,7%. És ez a nyelvoktatás? Nem, ez a teljes oktatás. Igen. És ennek több mint 1/3, tehát olyan 220 milliárd a nyelvoktatás. Mit tudnál ebből csinálni? Hány embert tudnál megtanítani? Nem, nem az embereket A kérdés igazából persze az, hogy van-e rangsor a nyelvek között a te tapasztalatod szerint, vagy mindegy, hogy mivel kezdünk? Én azt gondolom, hogy ez teljesen mindegy. Akkor gumicsont azt mondod, tényleg? Persze, és jelentéktelen úgy el fog menni, mint az összes többi. Akartam veled beszélgetni a hobbidról, a vitorlázásról, az unokáidról van belőle 2. Akartam beszélni arról, hogy voltak éppen milyen szabadalmaid voltak még mielőtt a nyelvoktatással kezdtél foglalkozni, na most erről minden fogunk beszélni, mert elment az időnk. Aki vitorlázik, mikor találkozhat veled, és hol? Minden nyáron a Balatonon, vagy már mész másfelé is? Nem, csak Balaton és Alsóörsi kiinduló pont. Hűséges balatoni vitorlázó vagy? Igen. Köszönöm, hogy eljöttél. Köszönöm. Szerintem rengetegen tanultak nyelvet általad, úgyhogy ehhez gratulálok, és további jó munkát. Én azt remélem, hogy most már át tudom adni valaki másnak, és majd a világ átveszi a módszert. Mert ami jelenleg van, az tarthatatlan és védhetetlen. Érdekes volt hallani a te módszeredet. Köszönöm szépen. Köszönöm. Makara Györggyel beszélgettünk. Kedden lesz húzós, jövő héten is, meg utána is, meg mostantól kedden este találkozunk. 1 hét múlva újra várom önöket, viszontlátásra.